Rogoszáj. Hát, amennyire tudtam, leszedtem. De hát ez spaklival, ez olyan volt, mint a cement konkrétan. Ez fullon, nem tudom mi a faszomat csináltak vele. Remélem nem hűtőtömítő volt, ami már kijött belőle. Majd most ha elkezd folyni a hűtő, akkor majd megérte megint ez a mutatvány. De nem tudom ennél jobb, egyszer már faszom, már másfél óráit kapargatom. Elegem van belőle, bazd meg. Ez hihetetlen, baszki. Nagyon retkes, hogy ez valami elképesztő. Na. Ja, durca. Nagyon új hűtő kéne ide, meg új intercooler, minden bazd meg. Szóval az egész. De hát még működik.